Na, csináljad már. De bazd meg, ez nekem kell. Nem. De írok rá. Nem. Először nyerd le, utána ihatsz. Csináld meg, fasz. Hallod? Rászarnak. Na. Csináljad már. Várják, nem mesélsz a helyzet. Na, aztán is az legyen sajtos. Nem akarod megtenni a kiskolba. Kömet tart nekünk 250-et. Ja. Új, bazd meg, gyerek, hogy néz? Nem látom. De ott van egy fűszűrőd. Vedd el onnan, vedd el onnan. Nem, mit csinál? Fűszűrőt nagyra meg egy. Edd meg! Na, köcsög, csináljad. De undorító gyerek. De nem mondjátok el senki. Nem. Csak fölraksz a fűszűrőt. Fúj, a kurva. Na, csináljad már. Itt teszem csak meg. Jó, na, de csináld. Ennek az Csináld már, hogy ki nem jön valaki. Én nem tudom fölni. De, föl tudod. Na, Nem, hogy rátesszük Utána valamire. ki tudod most a pofádat, nem? Földről van szó. hallod? Kire már Na, De nyelvvel. Nézd, Kaui! azt is neki. De nyelvvel meg. Ez meg! Még azt valahogy ezt. Tedd fel a fejed! Ne, te buszi. Finom, az íze nem rossz, nem? Teleköpködik.